Édesanyám, miért nem írtam elemzést? Miért nem írtam irodalomra edzést? Kettes leszek, magyar formátuska majdammal, hogy ne tesz a sárgyat, én már meguntam. Szóra csengő, matek lesz ma az első. Föl is állok, elindulok befelé. Be is megyek, és ülök a padomba, ki a hetes, gondolom én magamba. Én vagyok a hetes hű a fenébe. Nincsen kréta, és a szíva se vízes. Azt se tudom, hányan vagyunk így egyik, hol lehet a másik hetes hiányzik. Bejön Lador, kijavított dogákat. Azt gondolta, könnyű lesz de hiába. Fele egyes, másik fele épp, hogy kettesre én sajnálom, nem a második eset. Törni órán kipihenem magam, mert matekon megerőltetem magam. Kinézek az ablakon, mert unalmamban nézem vajon, olyan épültel a ház. Félig élő, félig halott vagyok már. Nem bírom én ezt a napot már rólam, de ez még csak 2 óra volt, van még egy pár összesek, mint egy gyenge kártyavár. Jön a magán, de nagyon várom én, de hogy várom, mert a tettőn nincsen kés. Nem tanultam, hová teszem az agyamat, innen megyek, felakasztom magamat. Nem túl jó, és nem is méltó felelet. Miért csinálod, miért nem tanulsz eleget? Te megírjál, mert teszem a füzetet, jegyet kapsz rá, és jól megemlegeted. Negyediknek itt a filozófia. Barbara Ferrari-nem összesápol. Rimézeiben melyik barokkos szundreos sorrendben, mi a megszállítom. Negyediknek még egy kis testmozgás. Szerencsére van nálam igazolás. Iszalom, majd eltünk is, iratunk is, nincs vége még, ne bízzuk el magunkat. Utolsónak maradt meg a fizika. Megmaradt energiámat kihívja. Előkerül számológép meg a népsor, milyen szám lesz, mit tartogat még a sas. Jaj, csak ne én szenvedtem már eleget, különben sem tudom, miből felelek. Csak azért is engem hoz ki a rohadt szép, miért nem vagyok egyszer végre szerencsés. Pont vártam, egyes lesz a felelet. Bár azért még reméltem kis kegyelmet. Lassan végre abba hagyjuk a tanulást, vár az egész és a felszabadulás. No, bravo!